Sziasztok srácok! A mai napon el akartam nektek mondani, hogy mostantól Roblox videókat is csinálok. Szóval hosszú videókat is fogok Robloxról, mindenféle játékról ki fogok próbálni, és majd lesznek shortsok is erről a játékról, segítek nektek ilyen braidatokat megtalálni. És ezt úgy hívják, hogy Find the Braidots, ez nagyon jó játék, már 148-at megtaláltam. Vannak benne OG-k és Strawberry Elephant, mindjárt meg is mutatom. Itt vannak, mindenféle braidotot meg lehet találni. Még OG-kat is, mindjárt mutatom. Itt van benne 3 OG, a Meow, a Strawberry Elephant, a harmadikat nem tudom. És várjátok a többi shortsomat is erről a játékról, meg várjátok a hosszú videóimat is a Robloxról. És sziasztok! És jó és szép karácsonyokat kívánok nektek, meg új évet!